Újabb dróntámadást indított Oroszország Kijev és környék ellen, az ukrán vezetés szerint minden drónt megsemmisítettek. Továbbra is ellentmondó hírek érkeznek Bakhmutról, ahol jelenleg a leghevesebb harcok folynak. Az orosz külügyminiszter közben arról beszélt, hogy a háború addig folytatódik, amíg a nyugat nem mond le arról, hogy legyőzze Moszkvát. Két órán keresztül szóltak a légvédelmi szirénák hajnalban az ukrán fővárosban, miután az orosz légierő ismét átfogó támadást indított Kijev és más ukrán települések ellen. Szerhij Popko, a kijevi katonai adminisztráció vezetője a Telegramon azt írta, az oroszok másodszor támadták Kijevet a vilniuszi NATO csúcs kezdete óta. Állítása szerint a légvédelmi rendszer az összes drónt megsemmisítette. Az ország középső részén fekvő Cserkaszi régió kormányzója pedig azt közölte, hogy egy drón csapódott be egy épületbe. Két embert égési sérülésekkel vittek kórházba. Az orosz védelmi miniszter szerint az ukrán hadsereg június 4-e óta több mint 26 ezer katonát és 3 ezer harceszközt vesztett el az úgynevezett ellenoffenzívájában. Szergej Sojgu az Ukrajnának szánt amerikai kazettás bombákkal kapcsolatban úgy fogalmazott, mindez csak elnyújtja a konfliktust. Amennyiben az Egyesült Államok kazettás bombákat szállít Ukrajnának, az ukrán fegyveres erők válaszlépésként kénytelenek lesznek hasonló fegyvereket bevetni az ukrán csapatokkal szemben. Oroszország arzenáljában minden eshetőségre vannak kazettás lőszerek, és jóval hatékonyabbak az amerikai típusoknál, mondta Szergej Sojgu. Közben továbbra is heves harcok dúlnak a kelet-ukrajnai Bahmutnál. Az ukrán katonák azt állítják, hogy az ellentámadás óta már több mint 24 négyzetkilométernyi területet foglaltak vissza az oroszoktól. Azt látjuk, hogy az ellenség visszavonul, miközben a gyalogságunk előre nyomul és megtisztítja a területet, mondta az ukrán parancsnok helyettes. Az orosz védelmi minisztérium ezzel szemben azt jelentette, hogy az orosz csapatok Donyeck megye három pontján is visszaverték az ukrán támadást. Az orosz külügyminiszter egy indonéz lapnak adott interjújában kijelentette, az ukrajnai fegyveres összecsapás mindaddig folytatódik, amíg a nyugat nem mond le arról, hogy hatalmat gyakoroljon Moszkva felett és legyőzze. Szergej Lavrov úgy fogalmazott, az Egyesült Államok vezette kollektív nyugat célja, hogy megerősítse globális hegemóniáját.